Na, sziasztok srácok, Kéder vagyok én, és itt vagyunk egy következő videóban, és sziasztok, és hát most... Na, sziasztok srácok, bekerültek a shopomban nagyon-nagyon királymenő és új PGT Danis termékek, mint például a táska, a toltartó és a tornazsák. Ha esetleg ilyen király cuccokkal akarod kezdeni a sorit, akkor mindenféleképpen csekkoljátok le a shopomat, a leírás legfelsőbbre ott van. És minden egyes ilyen rendelt csomag után kaptok egy általam aláírt, dedikált, nagyon menő lapot. Én pedig addig ezeket a termékeket kisorsolom, szóval, ha esetleg akartok nyerni, akkor iratkozzatok fel, és igazából ennyi a dolgotok. Most akkor ebben a videóban nem más lesz, mint itt vagyunk egy új faluban, bizonyám. És hát most egy új életbe fogunk belekezdeni. Ott az... mi van ott? Itt egy izé... Miért van itt egy biztonságőr? LOL! Nem tudom, itt volt egy biztonságőr, és oda ment egy falusi. Hát nem tudom, nézzük már meg. Még egy. LOL. Oké. Elég sok fősiel kell. Tessék? Nem mehet be magam. De miért nem mehetnék be? Most mehetek egy csomóan. Maga nem úgy néz ki, mint egy falusi. De... És? Ide csak falusiak mehetnének be, vagy mi? Igen, az egy ilyen... Csak falusi... Rész. Aha. Leget. Hát ez elég agyi. De... Miért nem meg agyi? Halljon. Hát mindegy, akkor én bemegyek. Nem! Nem! Jól van. Oké, hát... Jó, nem baj. Távolodjon el. Jól van, oké. Elismerem, hogy nem falusi, mert nincs nagy orra. Hát honnan veszi, hogy nem vagyok falusi? Simán falusi lehetek. Hát srácok, nem tudom, hogy kéne megoldani azt, hogy bejussunk oda. Kéne valami ötletet kitalálni. Kéne valami nagyon menő ötletet kitalálni, hogy vajon valahogy be tudnánk oda jutni. Mi lenne, hogyha mondjuk... mi lenne, hogyha... Ne, Iron Golem, nem úgy gondoltam. Iron Golem, kérlek. Nagyon ügyes vagy, gyere. Akkor nyilazzunk. Ne. Istenem. Nem, az Iron Golem, oké, az Iron Golem már nem bent, jó van. Na jó van, oké, és hát fellem. PvP-sz, Jézusom! Fú, de nagyon akadozom ennek ezek a nyilak, Jézusom! Húristen, de ijesztő! Kicsit menőbb. Na jó van, oké, én bemegyek! Nem mész be! Dehogy nem! Gyémánt kard! Mi az, hogy gyémánt kard? Nem már! Nekem csak vaskardom van! Haha! Jézusom! Na jó, nem fogunk tudni bejutni, az a gond. Na jó, valami más megoldást kell találnom. Hagyjál békém! Hagyjál meg békén! Hóval, mondjuk, ássunk be így szerintem, itt biztos, hogy nem fogja észrevenni. Jól van, na gyerünk. Szépen így lássunk, nagyon jó. Oké, így is van, és körülbelül... Ajaj, nem itt, oké, szépen egy kicsikét visszább. És mondjuk, körülbelül nekem itt kéne talán beállni. Szia! Jaj ne! Most megyek, és rohadtul elkapnak. Jézusom! A gyere! Nem, hol én voltam! Hol vagy? Ne, jó, bújjunk el! Jézusom! A gyere! Hol vagy? Hol vagy? Jó van. Hol vagy? Ajaj! Kezdek bajba lenni? Hol vagy? Sem ha már most eltűntél, akkor ne így gyere vissza! Oké! Jó van. Oké. Okay. Gyerünk, edd már meg a kaját. Jó. Istenem. Jó van. Hú. Oké, okay, túléltem azt hiszem. De hogyan tudta, hogy én be fogok ott ásni? Hát nem hiszem el. Jaj ne. Oké, okay, ott van. Oké. Okay. Mit kéne csinálnom? Megpróbálok mondjuk felülről bemenni, vagy nem tudom. Jó, szerünk egy pár blokkot, és megpróbálom szépen felülről beásni. Istenem. Oké, okay, ez egy kicsit, ez tényleg ijesztő volt. Jó. Szépen így fel, nagyon jó. Ne! Hogy kerültél fel? Honnan tudod élet, hogy mindig honnan jövök, ha? Én vagyok a legjobb biztonsági őr. Aha! Az egész világon. Persze, jól van, igen, persze, hogyne. Ó, Istenem. Na jól van, most már kéne, tényleg ki kéne valamit találni, jó? Mit szólnátok ahhoz, hogy mondjuk TNT? Jó, oké, vagy TNT, betNT-zni, jó, megyünk gyors TNT-re. Hú, srácok, meg is jöttem a TNT-vel, hú, Istenem, nagyon remélem, hogy ez most már végre hatásos lesz. Oké, jó, megpróbáljunk akkor szépen ugyanúgy így a hátból szépen berobb... Jajaj, ott van. Jajajaj, oké. Jó, pont ott nézeget, oké, csak nehogy lebukjunk. Jó, oké, jól van. Oké, pont ott van, jó. Na gyerünk, szépen megpróbálunk mondjuk így innen berobbantani. Bam! Mit csinálsz? Ne, hogyan? Hogyan tudod, hogy mindig mit csinálok, ember? Ilyen nincsen! Nem hiszem el! Na gyere! Ne!
nagyon meg fogod bánni, amíg egyszer pármit akarsz vele csinálni. Hagyj békén! Hagyj békén! Hagyj békén! De hagyj békén ezt a házat végre! De csak kíváncsi vagyok, hogy mi van bent! Semmi neked való. Nem tudhatom meg, hogy mi van bent! Nem ahogy az összes falusi bemelte, én nem! De nem vagy falusi, ez a lényeg. És ez tökre rasszista! Hát mi van, hogyha falusi vagyok, ha? Akkor te bent beadat vagy az. Na, az vagyok! Nem! Ne a külsőm alapján ítélj meg, jó? De! Miért? Mert erre béreltek fel. Nem hiszem el, Istenem. Jól van, oké, akkor elmegyek. Elmegyek, szia! Ne lőj már le! Ne lőj már le! Elmegyek! De akkor menj innen! Megyek, megyek eskü! Nagyon gyorsan! Megyek eskü! Megy? Megyek! Megyek! Azt mondtam! Menj innen! Menj innen! Oké! Ne már honnan vagy, imád szedted? Ne! Berobbant! Ezt nem hiszem el! De ez az! Ne! Menj innen! Menj innen! Ne nyilazz! Hagyjál! Ne nyilazzak! Gyere, vizélj! Te ne! Üldözz engem! Gyerünk! Menekülj el! Menekülj el! Elrontottad a küldetésedet! Én nyertem! Ne! Beszorultál? Jó van! Gyerünk gyorsan befelé! Ez az! Felrobbant az egész ház. Zeberáldér vagy hozzá engem eláldér engem a földet. Ennyi? Szerintem mondjuk legyen 30, mert az úgy akciós lenne. Amúgy hallottad, hogy kértem, hajtam egy olyat, hogy szamár. Jézusom, most ez komoly? Itt erről megy a beszélgetés, hogy szamár, meg mit tudom én, ilyen ennyi is maradt, annyi is maradt? Hát én azt hittem, hogy itt valami komolyabb dolgokról fogtok beszélni. Ját szoktunk arról is beszélni, hogy az ajtót kétféleképpen lehet kinyitni. Úgy, hogy ki van nyitva, ja tényleg az csak egy. És ez az a fontos dolog, amiről csak falusiak hallhatnak, és én nem? Hát, jó, hát ezért nagyon megérhetetlenek, hogy mondom. Tényleg amúgy nem érdekelne téged véletlenül, mondjuk úgy 32 emeraldére egy bőrnadrág. Nem igazán. De van egy nagyon-nagyon exkluzív ajánlatom, csak neked csak. Na mi az az exkluzív ajánlat? Annyi lenne, hogy mondjuk be is színezem neked sárgára. Érdekel? Na jó van, én ezt inkább hagyom. Na jó van, srácok, hát ezért... is adok neked 64 emeraldért. Betörni nem értemek, hagyjál békén. Ó, Istenem. Komolyan betörtem ezért a semmiért, és ezért szenvedtem eddig. Milyen semmiért? Hát kiderült, hogy ti csak semmilyen dolgokról nem beszéltek, csak falusi dolgokról. Mindegy, legalább igazából betörtünk, és hát végül is a küldetés az megvan, szóval. Király! Hurrá! Na mindegy, teszem az okodom, hogy like-ot érzedok fel a csatornára. Csekkoljátok le a többi videómat, csekkoljátok le a többi csatornámat, minden dolog, ilyesmi, és köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Találkozunk legközelebb, én Dani voltam, köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!